Rivi vagyok, az Eva Gurumi egy horgolt játékoldal létrehozója, és elindítom most a Horgoló Iskola című videósorozatot, ahol az egészen kezdők is megtanulhatják majd a horgolás lépéseit. Mit fogunk venni ezekben a leckékben? Először vesszük a láncszemsort, illetve a fonalvezetést a kezünkön, majd a láncszemsort. Ez nagyon sok egyenes horgolásnak az alapja. Utána vesszük a félpálcát, mint öltést, egy ráhajtásos pálcát, két ráhajtásos pálcát, megtanuljuk a kúszószemet, amikor 3 egy ráhajtásos pálcát egyszerre befejezünk, ezt egyébként popcornnak is hívják, egy ilyen buborék minta alakul belőle, illetve megtanuljuk még a varázskört. A videósorozat további részében pedig majd az amigurumi alapjait, tehát a gömb horgolását is megmutatom lépésről lépésre. Jó, kellemes horgolást kívánok mindenkinek. Akkor kezdjük az alapokat. Tehát a fonalvezetést ugye sokféleképpen szokták csinálni, van, aki sok-sok-sok fonalat rajta, és akkor mindig így engedi le. Én az iskolában nem így tanultam, tehát én azt mutatom, de természetesen akinek ahogy jól esik, igen, sokféleképpen lehet a fonalat tartani, tehát én így csinálom. Itt hátul elvezetem, és egyet ráhajtok. Ez miért jó ez a fajta, vagy praktikus? Azért, mert így, ha húzom a fonalat, ha így lazán tartom az ujjaimat, akkor simán, ahogy a horgolás igényli, és húzom folyamatosan a fonalat. Viszont, hogyha valamiért meg kell tartani a fonalat, akkor egész egyszerűen itt megszorítjuk az ujjainkkal, és akkor, ha akarom, se tudom húzni. Tehát tudok egy ilyen feszességet is irányítani az ujjaimmal. Tehát akkor még egyszer, hátulról szépen rátekerem. Egyszer, meg még egyszer. És akkor itt már tudom is kezdeni a horgolást. Megmutatom még egyszer, mert jó ezt többször látni, nem kell mindig visszatekerni a videót. Jó, mindegyiket 3-szor fogom megmutatni. 2, itt a harmadik. Jó, eddigre már remélhetőleg sikerült neked is megcsinálnod. Most következik a láncszem öltés. A láncszemet, most egy kicsit nagyítok, jó, hogy jobban lássátok, tehát amikor rajta van a kezemen a fonal, akkor erre az ujjamra rátekerem. Úgy, hogy itt egy ilyen kereszteződés jöjjön létre. Majd megfogom ezt, és ide beleöltök, úgy, hogy ide beakasztom. És amikor beakasztottam, ezen a lukon tulajdonképpen áthúzom. Tehát mutatom még egyszer. Lehet, hogy mégiscsak kicsit összép húzzuk, hogy jobban látszódjon. Tehát itt jött a fonal, ezt erre az ujjamra rátekerem, megfogom, a horgolótűt ide bedugom, beakasztom, és áthúzom itt. És amikor beakasztottam, akkor lehúzom. Akkor képződött már egy ilyen. Még egyszer. Elejétől ez a harmadik. Utána már videótekerés van. Így. Jó. Megfogtuk. Bedugjuk az ujjunkkal. Rátekerjük. Lehúzzuk. Leengedjük az ujjunkról, és ide húzzuk. Ekkor már egy ilyen gömb alakú jött létre. Jó? És most következik az első láncszem. A láncszemet úgy képezzük, hogy megfogjuk itt a csomónál, és beakasztjuk ide a tűt, megfordítom, és áthúzom. És lett egy láncszemünk. Megint megfogom ezt a láncszemet, a következőt, beakasztom, és áthúzom ezen. Vagy arrébb fogom, vagy tartom. Tehát beakasztom, elfordítom a horgolótűt, hogy be tudjon majd csúszni a szem alá, és áthúzom. Tehát beakasztom, megfordítom a horgolótűt ide befelé, hogy megfogja a fonalunkat. Jó? 1, 2, 3, 4, 5.
Haladunk tovább. Tehát beakasztom. Itt csinálok egy ilyen csavaró mozdulatot, amennyire látjátok, hogy itt ugye, ha így nem tudom áthúzni nyilvánvalóan, mert ott a fonal van, tehát be kell ezt fordítanom, akkor megtartja ez a kis kapocs, és akkor át tudom húzni. Tehát beakasztom, befordítom, és áthúzom. Beakasztom, fordítok egyet a horgolótűn, és beakasztom. Megszámoljuk, hogyha van 10 láncszemünk, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. Megszületett a láncszem sorunk, az első. Most fog következni a félpálca megmutatása. Ahhoz, hogy itt tudjunk egy félpálcát, mindig attól függően milyen magas szemeket horgolunk, plusz láncszemeket képezünk azért, hogy legyen egy magassága. A félpálcához elég plusz egy láncszem. És nekem segíteni szokott az elején, mikor még kevés az anyag, ha megfogom ezt a fonalat, hogy ne, mert egyébként tehát hogy így nehéz lenne így ide jönnöm, tehát nekem egyszerűbb, ha megfogom. És akkor a tűtől a második csinálok egy ráhajtást, egyébként így, ez a ráhajtás, tehát volt a láncszemem, ráhajtom, megfogom, és a második láncszembe, mert ugye az elsőben nem tudok, beleöltök itt a szál alá. Beakasztom a fonalat, áthúzom, és akkor lett 3 darab szemünk, és akkor megint beakasztom a fonalat, és a 3-at egyszerre lekötöm. Ez egy félpálca. Megint csinálok egy ráhajtást, megfogom a szemeket, és a következő láncszembe, vagyis ebbe bedugom a tűt, beakasztom a fonalat, áthúzom. Ilyenkor itt segít, hogyha ezt így megfogjuk, és akkor a 3-an egyszerre áthúzzuk. Megvan a második. Ráhajtás, megfogom, itt is fogom közel, hogy könnyen tudjak dolgozni, áthúzom a fonalat, itt megfogom, az elején könnyebb, ha megfogjuk, lehet anélkül is, de az elején könnyebb, megint beakasztjuk a fonalat, és áthúzzuk a 3 láncszemem. Még egy ráhajtás, átdugjuk a lukon, áthúzzuk a fonalat, megfogjuk itt a horgolást közel, áthúzzuk a 3 láncszemem. Megint egy ráhajtás, áthúzzuk, és még egy ráhajtás, bedugjuk a lukon, áthúzzuk a fonalat, majd mind a 3-at egyszerre áthúzzuk. Ráhajtás, és így szépen végig megyünk a sor végéig. Ja. Elérkeztünk a sornak az utolsó szeméhez, lekötöttük az utolsó szemet, most megint csinálunk egy láncszem magasítást, ez már a következő sor miatt, és fordulunk egyet. Ami a lényeges itt most, hogy az első szemet ide rögtön közvetlenül kell, tehát megcsinálom a ráhajtást, és ez alá a láncszem alá öltök. Később már ez a luk jobban fog látszani, hogy hova kell ölteni, és áthúzzuk egyszerre. Ráhajtás, itt láthatjátok két láncszem van, ez a sornak a teteje, ez alá bökünk, áthúzzuk. Ráhajtás, itt a 2 láncszem alá öltve, megint ráhajtás. Jó, és így szépen körbe sorba horgoljuk. Végig lehorgoljuk a félpálcákat.
Jó, kezdőknek javaslom egy 5-10 sort horgoljanak le, vagy egy ilyen kis kockányit, addigra elsajátítják ennek a... Jó, készen vagyunk a második sorral, most következik az egy ráhajtásos pálca. Azért mutatom a jelét is, mert nagyon sokszor dolgozunk egyébként mintákból, és akkor ezt a jelet is jó, ha ismeritek, hogy ez mit jelent, jó? A két ráhajtásos pálca egy magasabb láncszem lesz, tehát ehhez minimum 2 láncszemet horgolunk magasításnak, van amelyik minta 3-at ír, ezt mindenki döntse el, hogy neki melyik a szimpatikusabb. Csinálunk egy ráhajtást, és ide ugye az első láncszem alá öltünk. Áthúzzuk a tűt, de most nem egyszerre húzzuk át a 3-on, hanem először csak 2-n, aztán még egyszer. Jó, ezért is hívja az angol double crochetnak, tehát dupla, mert hogy kétszer húzzuk át. Ráhajtás, megint bemegyünk a láncszem alá. Ez egy idő után sokkal jobban szokott látszani egyébként ez a luk, ahova bökni kell, de majd ki fog alakulni mindjárt. Jó, tehát áthúzom az első 2-n, majd megint. Egy ráhajtás, beledugom ide a láncszem alá, van ugyanúgy 3, mint a félpálcánál, csak most első 2, második 2. És akkor látjátok, egy ilyen magasabb sor keletkezett. Tehát még egyszer. Első 2, második 2. Egy ráhajtás, áthúzom a fonalat, 2 fonalon áthúzom, és 2 fonalon megint áthúzom. Egy ráhajtás, 2 fonalon áthúzom, majd megint áthúzom. Egy ráhajtás, 2 fonalon áthúzom, majd megint 2 fonalon áthúzom. Egy ráhajtás, 2 fonalon áthúzom. Egy ráhajtás. Igen. És itt az utolsó szám. Igen. 1, 2. Készen vagyunk ugye az egyráhajtásos pálcasorról. Most megint csinálunk magasításnak 2 láncszemet, és megfordulunk. És akkor most már itt jobban fogjátok látni, hogy egész más itt a luk egyébként. Ami a fontos, ahhoz, hogy a sorotok ne dőljön be, ahol itt följöttetek, ez az első luk, tehát ebbe is kell készíteni. Jó, akkor lesz egyenes a széle. És akkor itt már látjátok, hogy valahogy átfordult ez a láncszemsor, tehát itt sokkal könnyebben megtalálni most már itt a lukat az egyráhajtásos pálcáknál. Tehát ide bökünk. Jó. Mutatom még egyszer, ez a luk, amit itt látunk, de egyébként ennek ugye ugyanúgy a láncszem alá öltünk, csak valahogy most jobban be van fordulva. Jó, lehorgoljuk ezt a sort is. Jó, tehát megvan a 2 sor egy ráhajtásos pálcánk is. Most lezárom a videót, és a következő videóban folytatjuk majd a 2 ráhajtásos pálcát. Sziasztok, kellemes horgolást, gyakorlást!